Itthon vagy te! Itthon vagy? Igen! Istenem! Hol vagy? Szavaztam! Ilyenkor már Szavaztam! Foglaljatok helyet! Ilyenkor már iszogatok! Hát, muszáj fel kell ébredni! Legalább kínálj meg te! Jó van, na, értek el? Te nem kapsz, te kiskorú vagy! Nem fiász ma anyád! Egyefele kapj, jó! Anyád megöl engem hazafelé! Annyi legyenes! Amúgy hogy vagytok? Én jós, te! Isten, Isten! Úgy, ne, Isten! Milyen fajta? Ha? Szöllőbúr. Azért, csak ember. Hallgass, mert te szívópálinkád olyan íres! Jobb is minden. Sajjátok! Ha. Hát asszony hol van? Ott valamit főszálltuk. Aztán... Az asszony, seprűt se tudja a kezébe rendesen fogni. Mit mondtál? Hát bajod van? Bajod van! Te szoktál a kocsmában mocskolni. Hallgassál, most nagy fiúk beszélgetnek, hallgassál. Köszönje! Hallgass se! Na, hé, Béla! Azt akarom kérdezni, hogy a lyukat mennyibe adod? Meg nekem nagyon kéne. De attól fog mennyi kell? Hát olyan 500 darab. Ja, mindjárt megfulladok olyan. Neked 500 kell. Sokba kerül. Mennyi? Hát én is kell tudjam az ára. 90 000 le. 95 000 le. Még több. 100 millió. Hát 500 darab mennyi? Te a disznók között aludtál? Én nem, ugyan bizony. Isten fizet ennyit, hülye! Hát nézd meg a fácsabukkó! Kin kell legyen? Mi a facsibukon olyan szépek? Ahogy ne ott keresd meg a száj. Megnéztem disznókat a ganyék között, az autó is a ganyék között, porosodik. Az a szép tolatával nem úgy kell bánni. Na, annyi baj legyen. Na mennyi? 500 lyuk kell. Nekem nincs annyi. Kell vegyek, hogy annyi legyen. Ha. Még meg sincsen, és már még mondod, hogy eladóak, ha? Nekem csak 499 van. Hogy adjak 500-at? Úgy, hogy egyet még bérbe kérsz. Te lopsz egyet. Jó, Hát legalább 55 elhagyott. Milyen? Elvittek ki egy kihajtott, és 55 elhagyott. Hol sétáltattátok meg őket? Hát azt hiszem elmondom, ellopod. Hülye vagy? Hol sétáltattátok meg? Kint ott Lengyel falvánál, az Esztenen át. Hülye! Ott a farkasok járnak, még jól nem viszem oda sem medvék. Te, nagy ész, Isten. Állítólag olyan medvét látott ott ki. Ha medvét látod, nem, láttam is, hogy fut befelé, a füstölt az ösvény utána. Azért is megaljut el! Hazamelyik meg lesz pakolva, úgyne. Anyát se ismerem. Töccsém erre innom kell. Te nem kapsz! Úgyhogy kussolj! Keretet letöröm. Valak! Isten. Ó, Istenem! No. Istenem! És fenékig ment. Sok Isten van, mégis kevés! De már megdött. Te! Vedd fel a új baltát! Ó, na meg milyen csúrás darab, nő! Kezedet is leveszed róla. Azt kéne megnézem, hogy éles-e te! Olyan éle van, ne félj a fejedet, ha már leviszi. És ki mondta, hogy a fejemet le kell vágni? Egyszer azon szó. Vasszonyod. Asszony, megütlek ebből! Úgy megütlek abból, Na, jó, el van intézve. Na, azt kérdezd meg, te hogy jössz ki az úton, az ösvényen? Hát könnyedén, A mivel? főútra. Ha? Hogy már jutunk? Kocsival. Hogy jössz ki? Hát én nem tudok a baszott dácsiámmal kijönni. És te hogy Hát én jössz ki? azért tartom kint az utcán, hát egyszer se láttad? Ott a morzsi bá előtt ki van rakva. Az, amelynek kiukat mind a 4 kereke? Te lyukasztottad ki? Isten átkozik. Jaj, az asszony Istennek kellett ez a kölyök.
Inkább metét volna. Hát, Istenem. Nem gondolsz bele, hogy örökbe is adhatod volna? Ha már túl rám hasonlítod. Nem baj, megplasztikáztatod, és aztán valami lesz. Nem ér annyit. Ha igen, mert annyit szólt, barkácsos, minden, és a fejét szétütte, és azért néz ki csúnya. Hát vadonatúj traktoromat összetörte. Mennyibe kerül köbö? 60-70 ezer euró. Mennyi? És a traktort összetörte. A kerekek aranyból voltak? Nem. Hát ember. Olyan hackney traktor volt, én se tudom irányítani. Fej nélkülű vagy fejes? Milyen fej? Kabinja volt, vagy néha nem volt? Volt. Legmodernebb traktor. És összetörte. Kiugasztottad a kerekét? Nem, elő a vasmaszkot leszakította róla minden este. Hát Béla Attilának a kertjét össze hosszan tőzsde. Jó! Mert Mocsok ember! A betonkertet a összetörte. tisztagú BMW-t összetöri. Azért dolgozok itt, te. Istenem. Azért mert össze kell törni, így van, így van! Összetök! Másik olyan karabot okozott. 8 kocsi ötközött össze, és ő volt a 8. Jó, te! De nem én voltam a hibás, az asszony előtt. Te még nem látod azt a 7 kocsit ott, és még te is bele kell menni! Akkor vettem ember, muszáj kipróbálni. Ott van most is, nézd meg az udvaron ott áll. Most nincs kellem kimászni odáig. Inkább töccsön, kiszáradt a szám. Ó Istenem, muszáj! Az ajtaja kitörött. Na, Az ajtaja kitörött. ajtaját! De hogy? Hogy másik Hát úgy, hogy kiszedtek a tűzoltók belőle. lelázták az ajtóját. Bár hogy lett? Bár hogy lehet, nem hiszem. Nekem nem, de az asszonynak igen, amikor hazaért. Eltört a lába. Jó! Anyut hogy van amúgy? Rosszul. Betegeskedik? Nem tudta karítani se. Őket akarítsuk! Az de! olyan südőfej. Azon még nem meg fejnyalod a főt. Nem, ha én nem engedem! Asszony, költözünk! Hova? Hozzátok! Hazam, bizony Istenem, a fejedbe belé állítom, érted? De! Annyit mondok! A Dacia-t eladom, mennyi vennéd meg? Azt a dél! Igen, azt ott. 1000-re! Ez kevés. Mi a 1500-ot kérnék. azért a Dacia-ja egy ennyi pálinka nem ér, hogy mi a bor, annyit nem ér. De sokkal többet ér, mint a te mit is mondtam? BMW. Hát igen, mert a tiéd a foson is átmegy, de az enyém felakad annyi. Na ennyi, látod? Hát milyen gyorsan, mint a tiéd. 500 lóerős. Oszta! Annyit nem mondja, mert nem tudja megszámolni. Te, mit nem tudom megszámolni? 2-5 kámos az ajtón kimentél. Na ezt adjuk abba, ezt a vesződés, jó van, mert Jó van. fel kell álljak, akkor elmentem. Jó van, jó. Azt mondd meg nekem még, hogy milyen dolgozni az asszony? Hogy Mi a baj van? Hogy milyen dolgozni az asszony? Hova? Miért? Nem dolgozik sehol? A Béla az apja, te hülye a polgármester, aminek kelljen dolgoznia. Ha így könnyen is viszi. Hát te is így könnyen viszed, jó, hogy van BMW. Hát, és nekem el akarod adni a mocsok Dacia. Milyen bocsok Dacia, Gagyin át, nem, tiéd nem. Hát most Az enyém az új traktor. Na jó van, inkább nem mondok sem. Azt figyelj. Lovat veszel jó áron. Bak vagy nőstény? Faszom. Hát. Nekem nőstény ki. Ó, kanca neked minek kell? Ezt nagyon elbasztad. De Van-e kancánk? nincs, de hozok. Na nézd meg a fiam, mindjárt beszerző lesz. Na mennyibe veszel? Ingyen hozom. Igen. Kimegyek az erdőre, és hozok 5-6-ot. Honnan nemből? Máma mondja, na mert mi is menjünk oda, ne. Ha medve volna voltak rögtem, mi? Kerekerdőre hozok.
No! Te! Fiam, Hát beleked... képes, hogy mik a falvára fölmenni? Igen. Te hülye vagy? Így állok, jól nyugodtan. Hát ez nem normális! Te, hallod-e? Hey, Bejövök. fiam, neki kezdett valami új sportnak. Nem tudom mi a neve, hogy downhill, vagy dolphin, vagy miért tudom nem mi a... Valami 1000 lejes biciklit akar. De érte! Mit te is hallottál róla? Én Ez is az Istenben. akar lenni. Ez is! Eladba akarunk... Eladba akarunk keresni rá a pénzt. Mi? 7000 lej a bicikli. Mennyi? Hát én még annyit se kapott. Állítólag valami gázos, teleszkópos istenátka van rajta. Valami levegős az fiamé. Aztán nem érdek egyáltalán. Törj össze, én újat nem csinálok. Hát meg lehet egeszteni. Ha! Én hozzá nem nyúlok. Állítólag az olyan profitolok, hogy ahhoz hozzá nem szabad érni. Ő tudja. Én azért nem veszem meg. Inkább költöm az asszonyra a pénzt. Nem az enyémre, valami más. Értem. Akkor hozzak el ugat. Na ideje van, na meg kell menjünk. Jó van, na. Kell menni. Na töcsél még egy adagot, na így Jó van, na jó. Este van ember, zártoknak enni, inni kell adni. Hát sajnos én se kell fogyjak, hanem az asszony kinyúvaszt. Tényleg hazahoztad a juhokat? Meg 50-et megkaptam. Mindaz lesz. Megkapta az 50-et? Na! Hát soha maradt talán 499. Ugye nincs ki még? Nincs. Azt is behoztam. Ha nincs, megszámolom én éjjel. Nem Na lesz akkor meg. holnap jön a fizetésnap, nektek. Mert én megveszem. Biciklit nem kapsz, nem? Isten. Isten. Na, szervusz! Szervusztok! Isten veled, jó! Apám, a botot